Sok olyan szituáció van, amikor gyorsan kell reagálni verseny közben, ilyen például egy nem várt szakadás. Össze kell kötnünk a főzsinort vagy a fluorokarbont. Nézzük meg ezt, Viktor, hogy köti gyorsan, mert én nagyon lassú vagyok. Rögtön a két fontos kellék, egy kellően hosszú fluoroelőke. Ez most picit több mint 1 méter, sükérről beszélünk és az eléggé óvatos. És hát a régi fluorot vagy a régi FG-t elvágtam, és az FG-t úgy szoktam elvágni, hogy magát ezt a kötést rajta hagyom. Ez azért nagyon fontos, vagy azért elég jó segítség nekünk, mert visszafűzöm itt a keverőgyűrűbe, ez ad egy rugalmasságot neki, láttátok már szerintem ezt a kötésemet többen a YouTube-on, de ez most egy 2.0-ás verzió lesz. Hát magyarul úgy vágtam el, hogy rajta van még ez a kemény kötés, ezt tök jó be lehet fogni a fogunk közé, és nem ugrik ki a számból a zsinór, mint egyébként máskor. Hát magyarul újra kötöm az FG csomómat, erre ráteszem felülről az előkét, egy keresztet csinálok, egyet jobbról, egyet balról alul, és így tovább, még egyet. Amikor megvan körülbelül 6, akkor meg szoktam vele állni. Itt egy kicsit megfeszítem a zsinort, elhúzom így, mint az íjnak a húrját, de csak egy nagyon pici szögbe, hogy ezek a menetek sűrűn rendeződjenek egymás mögé, de sűrűn. Ha nagyon elhúzod, akkor ritkán lesznek, az nem jó. Ha meg nagyon így hagyod, akkor meg egymásra mennek. Hát körülbelül ebbe a szögbe egy picikét elhúzod, megfogod a kötést hát egészen pontosan, és megjegyezve, hogy hol hagytad abba, egyet innen alulról, egyet innen alulról, egyet innen alulról, egyet innen alulról. És akkor ezt már egy idő után annyit csinálok, hogy itt, ha látjátok, az ujjammal ezzel így irányítom a zsinort, és besegítek arra, hogy hol kell átvennem. Mindeközben feszes az egész. Amikor elég sok ráment, akkor picit így megfeszítem, megnézem, hogy nem csúsztak egymásra, most pont egymásra csúsztak a kötések, illetve a menetek picit meg lehet igazítani körömmel előre, de elég feszes, nem csúszik el. És ezt így mondjuk befejezzük kellően sok menettel. Picit szőrös a főzsinór, azt látom, hogy lehetett volna levenni belőle pár méter, de most el vagyunk ezzel. Na tudjátok, a horgászatban a pillanat, csak igazítok, horgászatban a legnagyobb káromkodás, hogy jól van az úgy. És ennek aztán sokszor megittuk már a levét, úgyhogy mindenkit arra intek, hogy ne legyen rest, én is le kellett volna cseréljem, most pont nem tettem, tehát ez egy rossz példa, de itt van kész a menet eddig. Feszesen tartom, és ahogy innen elvettem, a két főszálat egybe meghúzom, majd utána a két fonott szálat, majd utána csak a főszálat. Jó? Utána visszatekerem az orsót, megfeszítem újra, ez egy segédlet, megnézem, hogy mi történt a kötéssel. Egyenesen van, és egy fél húrokkal, feszesen tartva, itt oldalra elhúzva az alsó zsinórt, hogy ott se legyen semmi lau, egy fél húrokkal szépen ráteszem, és lezárom, bestoppolom ezt a kötést. Tulajdonképpen már kész is vagyunk. Itt már csak ilyen biztosítékok lesznek. Egy újabb fél hurok, nem tudom mennyire látszik, milyen a háttér. Még egy fél hurok. Általában három fél hurokkal szoktam lezárni. És utána meg kész a kötésünk. Utána mindkét fonott részt hátrahúzva, az előke kiálló részét, így, egy körömcsipesszel tőben levágjuk. Ez nektek lehet jobban megy, nekem már egy bifokális szemüveg kellene ehhez. Jó, és utána ezt a nagyon szorosan 1 mm-en belül elvágott előkét, még egy-két menettel, ilyen félhurokkal lezárom, egyel, kettővel és egy duplával. Egyszer, kétszer átvéve, és így már ez tökéletes. Ezt nem rángatom, ezt a kötést sem erre, mert el tudom vele húzni, el tudom vele csúsztatni a meneteket, csak megfixálom egy picikét lefele húzva az előke irányába, megszorítom és kész. És utána egy ilyen T formát képezve, ez a főzsinór, nyilván itt a logó részünk, ráteszem a schnitzelt, vagy ezt a körömcsipeszt, és egyetlen gyors húzással viszintes irányba elnyisszantom. Nem tépem meg újra a kötést,
és kész is az FG.